Ott áll a mókus, mert nem tud bejönni, mert valaki ráállt a mentőbejáróra, és nem áll meg ott, és áll a sor. Nem tudnak haladni a parkolóból, és a mókusnak oda ment pattogni. És kiderült, hogy rendőr bátyja, aki ott áll, már oda mentek hozzá idegesen, beszóltak neki, hogy nem tud oda beállni a két kocsi közé, kipattant, hátsó ajtót föltépte, benyúlt, és kivette egy gumibotot. Na. Én mondtam, gyerekek, Palota kemény egy környék, basszátok meg.